Sziasztok! Ma az ikerlángokról készítek videót, azt nézzük meg, hogy mi újság velük, és az elején mindig elmondom, hogy az én nézőpontom szerint ikerláng csak férfi és nő között, kapcsolat csak férfi és nő között jöhet létre, és ez a kapcsolódás nem kifejezetten azért jön létre, hogy ők ebben a földi világban egy párt alkossanak. Nekik a szellemi fejlődésükben van olyan szerepük, hogy amikor a kapcsolódásuk aktiválódik, akkor onnantól kezdve egyfajta visszafordíthatatlan pályára állnak, és onnantól kezdve belép az égi irányítás, mondjuk távvezérlés, és ez nagyon, hogyha nagyon figyelmesek vagyunk, akkor észrevehető. Egyébként, hogyha erről nem tudunk, akkor különös és furcsa dolgok történhetnek velünk, amiket nem értjük az eredetét, az okát, meg végképp nem, hogy miért történik ez. Mint ahogy azt sem értjük, hogy egy ilyen kapcsolatot miért nem lehet elengedni, miért nem lehet kilépni belőle, miért nem tudjuk elfelejteni, mert hogy innentől kezdve már nem a mi kezünkben van ennek a dolga. Úgyhogy alapvetően ez az ikerláng kapcsolódás az én értelmezésem szerint, illetve ahogyan én ezt látom, és amit én erről meddig megtudtam, mert hogy folyamatosan keresek, kutatok és összefüggéseket nézek, és találok, és azokat osztom meg veletek, úgyhogy megnézzük most, hol tartanak ők, azoknak, akiknek itt van az energiája, ennek az ikerláng párnak milyen kapcsolódása van, mit tudhatunk meg róluk. Mi az, amit megtudhatunk? Milyen energiát látok itt most? Úgy látom, hogy ebben a kapcsolatban is, mint ahogy a többiben is, ők nagyon jól érzik egymást, tehát nagyon jól érzik magukat egymás társaságában. Viszont amikor együtt vannak, akkor könnyedén hátra tudják hagyni, könnyedén el tudják felejteni azokat a nehézségeket, ami egyébként az ő kapcsolódásukat akadályozná vagy gátolná, és valójában olyankor mindig találnak rá kifogást, illetve okot, ami el tudja őket bizonytalanítani a kapcsolódást illetően, de nagyon sok esetben ők jól tudnak egymással kommunikálni. Akkor nem, hogyha a kapcsolódás még nagyon nem időszerű. Úgy értem a nem időszerűt, hogy vagy egy nagyon kezdeti időszakban van, vagy túl hamar találkoznak, mert olyan is van, hogy túl hamar találkoznak. Például vannak olyanok, akik már középiskolás korukban megismerkednek egymással, és akkor nem biztos, hogy olyan nagyon jól működik közöttük a kommunikáció, viszont az a vonzás az már megvan, és amikor később, az életük későbbi szakaszában újra találkoznak, na majd akkor kezd kialakulni ez a jó kapcsolat, mert hogy azt hiszik, hogy azért, mert hogy már régóta ismerjük egymást, igen, csak még attól is régebb óta, mint ahogy gondolják. És itt ez nagyon-nagyon fontos, mint ahogy fontos az is, hogy a kommunikáció. Amikor ezt a videót ma készítem, ma lépett az Uránusz az ikrek jegyébe, és itt a gondolatok és a kommunikáció a legjellemzőbb erre a jegyre. Itt, és az ikerláng kapcsolódásnál is nagyon-nagyon fontos a kommunikáció, mert ők úgy tudják megfejteni a megfejlődendő feladatokat, hogyha nagyon sokat beszélnek egymással, ha megértik a másik gondolatvilágát, és ha megértik azt, hogy hogyan látja a másik őt oda-vissza, mind a ketten. Ugyanis nagyon gyakran tapasztalom
azoknál, akikkel beszélgetünk, hogy szinte mindenki egyfajta manipulált életkörülményt élt meg, ami érzelmi alapú. Tehát itt nagyon fontos tudnunk, hogy manipulálni az érzelmeinket manipulálják. Nem az agyunkat, nem a gondolkodásunkat, az érzelmünket. És amikor manipulációról beszélek, akkor mindig tudni kell, hogy ott az érzelmeinket manipulálják, arra hatnak, mert a logikus elménk, aki vigyáz ránk, az egónk, a szuperego, őt nem könnyű becsapni, ezért a manipulátoroknak az elménkkel, az egónkkal hát nincs esélye, nem tudja felvenni. Úgyhogy amikor manipulációról beszélünk, ott mindig érzelmi manipulációt kell gondolni, mert azt lehet bennünk manipulálni, és erre lettünk, vagy vagyunk kondicionálva, hogy érzelmileg szeretnénk kapcsolódni másik emberekhez, viszont itt az ikellán kapcsolódásban nagyon fontos, hogy a kommunikáción keresztül jönnek meg a válaszok, ami magyarázatot ad a megfejlődendő feladatokra. És ezért is alakul az később úgy, hogy ők jól tudnak kommunikálni. No, és ameddig még nem működik ez a kommunikáció, addig más feladat van, vagy más a célja a kapcsolat létrejöttének. Na, megnézzük itt a tolvajt, hogy mi az, amit hátra kell hagyni, vagy mi az, ami titokban működik, hát illetve most úgy látom itt a kapcsolat, a találkozgatások, azok nem igazán működnek. Lehetséges, hogy egy másik meglévő kapcsolat miatt, ahol nagyon sok a vita és veszekedés, vagy pedig amiatt, mert hogy itt valamelyik fél mondjuk többet akart, mint amire lehetőség van, és akkor emiatt viták lehettek. Na, még a bírót nézzük meg, hogy mit tudhatunk meg itt erről a kapcsolatról. A bíró miért van itt? Ahogy mondtam, itt azért mind a ketten nagyon szeretnek együtt lenni, és nagyon élvezik egymás társaságát, viszont ahhoz, hogy, és itt próbálnak úgy eltávolodni egymástól, próbálják ezt a kapcsolatot így fellazítani, de itt vannak azok újra és újra megjelenő mély érzések, amit mind a kettő megtapasztal, amikor külön van, és ez nagyon nem engedi azt, hogy ez az eltávolodás megtörténjen, mint ahogy mondtam, azért, mert itt ez már nem a földi, tehát nem a mi kezünkben van. És itt nagyon fontos elfogadni azt, hogy vannak dolgok, ami nem a mi kezünkben van. És ez látszólag ellentmond annak, hogy logikusan kell gondolkodnunk, hogy végig kell gondolni, és mindent megoldani, és mellette meg elfogadni, hogy hát bizony nem mi irányítunk, és ez mégsem manipuláció, mert ez nem az érzelmeinkre hat. Tehát itt az események befolyásolása történik magasabb szintekről, és nem az érzelmeink befolyásolása, és nagyon fontos ezt megérteni, illetve, amit én még szoktam javasolni, hogy az nagyon nem volt divat az elmúlt időszakban, hogy kimutassuk az érzelmeinket. Ezért szoktam nevezni azt, hogy látszatvilágban élünk, mert itt nem lehetett látszat, tehát a nyilvánosság előtt nem lehetett fájdalmunk, nem érezhettük azt, amit érzünk, hanem mindig a pozitív arcot, ezt a látszatpozitivitást kellett nyújtani, és én mindig azt szoktam javasolni, hogyha kezdünk a saját életünk feldolgozásához, akkor engedjük már meg magunknak, hogy őszinték vagyunk, és legyünk őszintén jókedvűek, őszintén szomorúak, őszintén fáradtak, őszintén haragosak, és az elengedés is azzal kezdődik, hogy megengedem magamnak azt, hogy én nagyon dühös vagyok a másikra, vagy mindenkire. Mert a manipulátorok
akik ezt így profi szinten működnek, azok pontosan ezt használják ki. 50 éve van ezzel dolgom, úgyhogy jó sok mindenfélét megtapasztaltam, és az utóbbi 10 évben van az, amikor én ezt felismertem, egészen addig hát csak elszenvedője voltam, úgyhogy elég sok mindent tudok erről, és azt is, hogy hogyan, és ez szerintem egyetlen útja van, ahogyan ezt ebből ki lehet lépni a tudás alapján. Tudom, és ésszel megoldom, és azzal tudunk ezeken át lépni. És bizony itt a Ikerlán kapcsolódásnál nagyon fontos az, hogy mint ahogy itt mondtam, hogy beszéd, a kommunikáció, és ott megosszák egymással, mert úgy jövünk rá arra, hogy mi dolgunk a másik személlyel, hogy meglássuk őt hogyan, és ehhez az elszakíthatatlan kötelék, ami ott van közöttünk, ez adja a biztonsági hálót, hogy bármi történik, ott azért mi nyugisan lehetünk. Na megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. Kettőt kérnék szépen. Először is a férfi mit gondol a nőről. Mit gondol a nőről, és akkor a nő mit gondol a férfiről. Hát, a férfi egy nagyon új dolognak látja, egy új színfoltnak látja a nőt, és meg is lepi valójában az, hogy mennyire más ez az ikerláng női fele, mint ahogy akiket ő eddig ismert, és ez hát mélyen elgondolkodtatja, hogy mitől ilyen különleges ez a személy a számára. Na nézzük a gyermeket. És a gondolatot is. Ami még így a gondolataiban van, hogy amikor találkoznak, akkor tulajdonképpen úgy látom, hogy attól fél, hogy ezek a találkozások túlságosan függővé teszik, mondjuk igen, így gondolnám kifejezni, az a legjobb, hogy olyan függővé, hogy ő újra és újra és újra akarja látni. És ezek a gondolatok járnak a fejében a nővel kapcsolatosan, hogy miért van az, hogy ő állandóan újra akar vele találkozni, miért van az, hogy ez annyira fontos neki, és ez annyira szereti vele lenni, és ezen nagyon-nagyon sokat gondolkodik. A női oldalról pedig azt látjuk, hogy hát tulajdonképpen úgy gondolja, hogy a szenvedély uralja a férfit leginkább, azok az érzések vannak benne leginkább, ami a szenvedélyhez kapcsolódik. Na megnézzük még itt a szerencsétlenséget. És a szerelmet is. Talán azért, mert amikor beszélgetnek, akkor ennek ad hangot a férfi ikerláng, de itt nem csak erről van szó, mint ahogy az előbb is láttuk, hanem a férfi mélyen legbelülről vágyik arra, hogy együtt legyenek újra, viszont a női fél meg attól tart, hogy csak a testi vágya az, ami őket összeköti. Nagyon fontos, hogy a nő engedje meg magának azokat, és a férfi is persze, engedje meg magának azt, hogy ő érezze azt, hogy mit érez a másik. Tehát, hogy azt a köteléket, ami ott van közöttük, azt engedje szabadon áramolni, és ne legyenek ilyen egóból elindított kétségek, amiről itt beszélnek a lapok. Mert hogy a kétségek azok az előző kapcsolatok tapasztalataira épül fel, azokra a manipulatív tapasztalatokra, amit korábban megélt, és itt azt is meg kell tanulni,
és ehhez gógyi kell, és ehhez nagyon jó időszakot fog majd biztosítani a következő néhány év, hogy felfedezze azt, hogy észérvekkel hogyan győződhető meg arról, hogy itt a férfi ikerlángannak az érzései azok nem egy ilyen gyertyaláng élettartamúak, hanem sokkal mélyebbek. Na megnézzük akkor, hogyan megy, vagy hogyan éreznek egymás iránt, ugye ha már eddig is az érzésekről beszéltem, mit éreznek ők egymás iránt, milyen érzések vannak. Milyen érzések vannak itt a férfi részéről, és a nő mit érez a férfi iránt. Amit még fontosnak tartok itt az érzések kapcsolatában elmondani, hogy az ikerláng kapcsolódás nagyon gyakran keverik össze manipulatív, és azért is hoztam elő az előbb, csak nem mentem végig azon a gondolatmeneten, gyakran összekeverik az érzelmileg manipuláló személyekkel való kapcsolódásban, és ezért nagyon fontosak azok, amiket ilyen jellemzőket elmondok, hogy nem az tehát nem minden kapcsolat az, amit ikerláng kapcsolódásnak hiszünk, hanem ott nagyon gyakran érzelmi manipuláció van a háttérben. És ezeket így ezekből a jegyekből, vagy jelekből, amiket én itt újra és újra elsorolok, azokból jobban fel lehet ismerni. Na nézzük, tehát a férfi részéről egyfajta kitartó szomorúság van benne ezzel a kapcsolattal összefüggésben. Miért van itt ez? Azt akkor a hamisságra kérek. És a fájdalomra is. Lehetséges, hogy azért, mert túlságosan nagy változást igényelne az, hogy ő ebbe a kapcsolatba úgy napi szinten beleálljon, és egyenlőre ő nincs kész erre. Lehetséges, hogy ez van itt a háttérben, amiért ő nem meri magát beleengedni a kapcsolatba, és olyan, mintha ez okozná neki ezt a kitartó szomorúságot és fájdalmat, hogy ő nem akar változni, pedig muszáj lenne. Na megnézzük, hogy akkor a női oldalról, hát ő az érzelmeit, az tulajdonképpen a találkozásokhoz köti, ahhoz kapcsolja, hogy amikor ők találkoznak, akkor csodálatos világ nyílik meg a számára, és az egy olyan tökéletes otthont eredményez, amikor együtt vannak, az ő érzelmeiben. Na megnézzük itt a házat, mit jelent. És a látogatás. Ami a problémát okozhatja az érzelem világában, az, hogy túlagyalja ezt az egészet, és állandóan a negatív dolgokra fókuszál, állandóan arra, hogy mi az, ami megakadályozhatja az ő kettejük kapcsolatát, függetlenül attól, hogy lehet, és itt azt mutatják a lapok, hogy ő tisztában van azzal, hogy ez egy égben kötetett kapcsolódás, és mint olyan azért az nem a földi dolgokon alapszik, és akkor itt azt tudom mondani, hogy itt olyankor lehet ez az érzelem megnyilvánulás, amikor tulajdonképpen abba való hitünk nincs meg, hogy minden úgy történik, ahogy történik el. És akkor itt a női félnek, a női oldalnak ehhez a hozzáállásához kell nagyon-nagyon sürgősen változtatni, hogy elhiggye, hogy minden pont úgy és akkor történik, ahogyan,
és neki bizony ezzel dolga van, és nem lehet csak így sült galambot várni, és akkor nem csinálok semmit, hanem csak nézem a videókat, és akkor majd akkor így megtörténik a csoda. Na, az biztosan nem fog megtörténni, és akkor még évtizedekre is, akár ebbe a kétségbejtő állapotban tud maradni az ember fia, lánya. És itt lényeges, hogy a mai napon elindul egy olyan, hát mondjuk kényszerítő energia, mert az Uránusz az mindig egy kényszerítő energia, ami a tornyot szokta szimbolizálni a taróban, tehát hogy ilyen módon húzza ki alulunk. Tehát akinek az a konkrét feladata, hogy ebben az inkarnációban XY dolgot megfejlődjön, na akkor jön az Uránusz, és akkor most itt elkezd tornyokat dönteni az életünkben, a különböző életterületeken, mindenkinek mást. Itt leginkább a logikus gondolkodás, a tanulás, az érzelmek helyett a gondolatra való fókuszálás az, ami nagyon segítene, a tudás gyarapítása, ugyanis a megszerzett tudást a vízöntőben levő Plutó képes átalakítani olyan energiával, ami itt az ikerlán kapcsolódást tudja segíteni. És most bizony még 2-3 évig ez a két hatalmas erő, ez ilyen nagyon szoros és nagyon segítő kapcsolatban lesz, és addig még kisebb fájdalmakkal lehet ebből eredményt létrehozni, utána viszont sokkal nehezebbek lesznek a megpróbáltatások is. És ezért remélem, hogy akiket érint, azok meghallják azt, amit ebből őket érinti, úgyhogy megnézzük, hogy akkor mi vár a következő 1-2 hetes időszakban erre a kapcsolatra, mit tudhatunk meg ennek az ikerlán kapcsolódásnak a következő 1-2 hetes időszakáról, mit tudhatunk meg, hogyan alakulnak ott az energiák. Úgy látom, továbbra sem lesz itt nagy közeledés, nagy döntések, hanem még mindig a bizonytalanság, a félelmek fognak uralkodni. Na, lássuk még itt a bírót. Mert ehhez egy teljesen új hozzáállásra volna szükség, hogy itt valami nagy változás történjen, és egyelőre ez a hozzáállás ez nem fog megvalósulni. Ez az új hozzáállás, ez jelentheti azt, hogy végre felismerjük azt, hogy a velünk történő dolgok azok ismétlődnek, és addig nem változik meg, amíg mi nem változtatunk rajta, legalább egy picit a gondolkodásunkon. Igyekszem mindig más módon elmondani a dolgokat, mert hogy hát ha egy másik megfogalmazás alapján értitek meg, vagy jut be mindenkinek az az információ, amire pont szüksége van, ezért mondom el így, és most nézzük még itt a kevés pénzt, hogy ez itt miért. Lehet, hogy itt túlságosan a találkozásokon van a fókusz, és kevésbé azon, hogy milyen tudást kellene itt megérteni, mi az, amit itt ezzel a kapcsolattal összefüggésben tudni kellene. Tehát, hogy nem, mint ahogy mondtam, nem csak várni, hogy majd történnek dolgok, hanem nekünk kell egy sorozat megbocsátást, egy sorozatos elengedéseket csinálni, és azon kellene inkább, arra kellene inkább fókuszálni, ehelyett mindig csak a mikor találkozunk és hogyan találkozunk, ezen van a fókusz, és amíg ott van, addig nem lesz változás. Egész egyszerűen nem tud megváltozni a dolog. Még itt a hamisságra kérnék szépen, hogy mi ez a
sok mindenkinek úgy látom nagyon erős, hozott családmintái vannak, nagyon erős hitrendszere, amit a családjában tanult, és ami bizony már a múltban is sok problémát okozott, sok akadályt, viszont ezt lenne jó felismerni, hogy konkrétan kinél mi az, amit ugyanúgy ismétlek, mint a szülők, vagy a nagyszülők, vagy a nagynéni, nagybácsi, mi az, amit ők csináltak, és vagy milyen ismétlődések vannak a családban, hogy hogyan válnak, jönnek, mennek, csalják egymást és egyebek, mert az biztos, hogy rám is hatással van, és ezeket kellene felismerni, és mint mondtam, hát a tudás az valójában ilyen jellegű tudásra vonatkozik, hogy lássuk magunkat, és ne akarjunk érezni minden áron, mert az tévutakra visz. Különösen akkor, hogyha ilyen manipulatív energiák pontosan ezt szeretnék, hogy érezzünk, és érzelmekkel tudjunk fordulni a világ felé. Ezt súlykolják, és ezt szájkózzák folyamatosan, de most egy olyan időszakba léptünk, amikor kifejezetten az a cél, hogy gondolkodjunk tisztán, tiszta fejjel, ésszel, és ne indulatból az érzelmeket, mindenfélét, jót és rosszat tegyük félre, és a gondolatok hatalma legyen a fontos az életünkben. A tisztánlátás, a tiszta tudásnak a gondolata. Én köszönöm, hogy itt vagytok, remélem, hogy segít ez az ikellán kapcsolódásban lévő embereknek, illetve azoknak is, akik nem abban vannak, csak azt hitték, hogy abban vannak, mert így, mint ahogy mondtam, nagyon sokan visszaélnek ezzel, hogy a másik embert akár így akarják behálózni, és ezért javaslom azt, hogy ebből minél több mindent szedjetek ki magatoknak, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és köszönöm, ha ezt bármilyen módon honoráljátok, kommentel, bármilyen interakcióval, vagy feliratkozással a csatornára, és ha személyesen szeretnétek beszélni velem, vagy valamit megosztani, akkor az elérhetőség ott van a leírásban megtalálható, és a 2 hetente ingyenes elengedés, bejelentkezések, webinárok is folyamatosan mennek tovább, ahol pontosan ugyanilyen hasznos tudásokat adok át folyamatosan, mert nagyon fontos időszakban vagyunk, leszünk még egy darabig, és ehhez mindenféle kapcsolatnak köze van, egyik ellen kapcsolódásnak meg különösen. Szóval köszönök mindent, és minden jótoknak minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!